congratulations, but you know they watch that shit. I ain't even gon' get mad. I'm young, black and rich. She tryna sell me lies, bitch. I ain't buying shit. If we ain't talking money, then I'ma be the fifth. És most hogy megyünk le? Hol a vállatok? Engedünk lefelé. Inkább dobjatok le. Nem. Le. Mondom, hogy dobjatok le. Ezt kivágjuk. Bocsi, én nem vagyok ilyen türelmes. Köszi, hello. Szerkesztő úr, van-e kérdés, amiért behívtak, vagy nincs? Vagy Én egy dolgot kérnék, hogy ha lehet, akkor ezt az áldatlan kutya komédiát hagyjuk abba. Hogy üzenget nekünk, ezt meg tudjuk beszélni? Van-e kérdés? Van, ez például egy kérdés. Viszontlátás. Legjobbakat. Németh Sándort üdvözlöm, minden jobb. Átadjuk neki. Külföldről, Manfred Webertől, a Néppártól. Megengedi, hogy üzenjek az Orbán kormánynak? Szeretném jobban szeretném, ha a kérdésemre válaszolna. Azt gondolom, hogy eleget üzengettünk már, mindenki a kérdésemre válaszoljon, és akkor talán elengedhetjük egymást. Nem szép az énekhangom. Azt tudom üzenni, hogy a börtön ablakába... Képviselő úr, azt gondolom, hogy érti a kérdésemet, szeretném azt gondolni, hogy érti, amit kérdezek, de lehet az én problémám, hogy nem. Kap-e támogatásokat? Ragyogón süt a nap. Kinevetnek, hát ez komolyan. Magyar Péter vagyok, jó estét kívánok, most le kell tennünk, mert fényképezkedünk. Mindjárt adom a lányát, minden jó. Te mit kérdeznél Magyar Pétertől, ha egyet kérdezhetnél? Ez TikTok cucc, tehát ez 30 másodpercnél tovább nem bírják, pazzék. Hogy jutott idáig? Nekem lenne egy javaslatom a Hír TV operatőrének, és nem akarom őt kellemetlen helyzetbe hozni. Nem vele van a baj, hogy de abszolút nem, hogy nem tudjuk meghekkelni a rendszert, és élőbe bekapcsolni ezt az adást. Ő lenne a 21. század Táncsics Mihály. Most lebuktatta a Torockai úr. Ez egyik csúcspontja volt a rendezvénynek. Megy a gőzös Batidára, a batidai birtokára. Elől a Mávos János, hátul meg a Kismészáros. Megy a gőzös Batidára, a batidai birtokára. Elől a Tiborcs Pista, ki a gőzöst leállítja. Ki? Kicsoda? Én? Ja, oké. Na hello, sziasztok! Nem villantani fogok, mert ez nem egy horgászat. És soha nem árulnám el a fiamat, de elárultad a gyerekeidet, és elárultad a családodat. Azt hiszem 5 vagy 6 képviselők van, a lényeg az, hogy kevesebb, mint amennyi törpéje van Hófehérkének. Arra vigyázzon Rétvári Bence frakcióvezetőről, bemegy egy templomba, azt újra kell szentelni ön után, tudja? Az nagyon fontos. Jó estét kívánok! Mi folyik itt Gyöngyösön? Hello! Igyekezzünk a nagyobb magyarországi tudósítóknak szólni. Nem pont rájuk gondoltam. Nagynak nem nevezném az állandó 18 nézővel, de... Sokan itt vannak a sajtóból, ezért állok a szíves rendelkezésükre. Látom, itt van a Rémi Hír TV, és még nem zárt be. Na, parancsoljanak! Hello, szia, szevasz. Van nálatok terasz? Nincsen kincsem, mondd meg anyádnak, vegyen magának, bocsánat. És vett is. Igen. Örülök, hogy tetszik, Gergő. Feladata lesz, hogy összehangolja a rendszerváltás munkáját. Akkor megkövetlek. Feladata lesz, hogy összehangolja a rendszerváltás munkáját, hogy a kormányzati döntések gyorsak
Figyelem. Feladata lesz, hogy összehangolja a rendszerváltás munkáját. Nyugalom. Kérem, hogy fejezzék be a vitát, tisztelt képviselőtársam is. Próbáljuk meg a ház méltóságát megőrizni, mert nem erre adtak felhatalmazást a magyar emberek. Kérem, folytassuk. Elvileg itt van Gulyás Gergely, régen volt barátom, aki utána tegnap bolondozott le. Megkérdezem tőle, hogy milyen érzés, amikor egy bolond legyőz egy 16 éves állampártot, amelynek minden rendelkezésére a titkosszolgálat, és ellopott 100 milliárdok. Tartsatok velünk. Hány percen van? Korlátlan. Ojjaj, az veszélyes. Az veszélyes. Pocs képviselő legalább a reflektort kapcsolja ki a telefonján, hogyha a videóhoz. Köszönöm. Haza tudtuk volna mi is vinni, tehát nincs. Jó, csak élőadásban vagyunk, úgyhogy el van nézve. Önöknél még azt is leadták, hogy Németországban nem szexelnek az emberek. Minden ilyen későbbi kérést a feleségem és a 3 gyermekemmel is meg kell, hogy tárgyaljak. Köszönöm. Türelmet. Köszönöm a diplomatikus válasz. Elkérem majd a feleséget telefonszámát. Elnézést, hogy a hiánycél, igen, ezt jelezte informálisan, hát mondjuk tőle ugye nem nagyon várunk más, mert ugye Nagy Mártonra úgy fogunk emlékezni, mint az a gazdasági miniszter, aki sohasem ilyen számot nem talált el. Mert most mit mondott Nagy Márton, szerintem azt kezeljük fenntartásokkal, azt is mondhatná 20 dekára, hogy 2 kiló 20 deka maradhat, és tehát szerintem ez komolytalan. Zelenszky ukrán elnök tegnap már küldött önnek. Hogy bírja ezt ön ki nevetés nélkül? Azért érdekelne engem vége felé, mert mindjárt lejár az idő. Föltett önnek egy háborús helyzetben álló ország vezetője néhány elég kérdést, jó kiképzés lehet, hogy ezt így nevetés nélkül kibírják. Diktátumot. Önök is fel fognak szabadulni pár nap múlva, szerkesztő. Mit várnak öntől? Az, hogy ennél magasabb szintű munkát, az nem nehéz, de a 100x0 az még mindig csak 0, ezt tanultam Bújdos Andreától, aki nem egy Bendszer Tamás, hanem programozó matematikus. Ezek az illetők, ezek a személyek milyen kapcsolatban állnak a Tisza párttal, együttműködnek? Mondja még egyszer, Bokros. Bokros Lajos, Bajnai Gordont említettem, Kéri Lászlót, Lengyel Lászlót. Igen, jó. Ez a kérdése? Így van. Magyarországgal kapcsolatban? Ez a kérdés. Az állami egészségügyel kapcsolatban? Ez volt a kérdés. A 3 millió létminimum alatt élővel kapcsolatban nincs kérdése? Ez volt a kérdésem elnök. Az uniós forrásokkal kapcsolatban? Erre a 3 kérdésre szeretnék. Felvidéki magyarokkal kapcsolatos miniszterelnöki hallgatással kapcsolatban nincs kérdése? Csak kérdezem, hogy mert tudok többre is válaszolni, csak van a valódi kérdése is, azért gondoltam. Hát először várjuk erre a 3 kérdésre. Ugye akkor utána legyen már egy valódi kérdés, ami az embereket érinti, jó? Szerkesztő asszony, nem érzi ezt kellemetlennek? Európában nem így szokás csatlakozni. Ez olyan, mintha valakihez elmegyek vacsorázni, meghívnak, és akkor utána elkezdem zsarolni, hogyha nem lecsó lesz, vagy nem bélszín, vagy nem médiumra sütik, akkor ezt is ezt teszem. Esetleg szólítsunk föl a vicc kedvére egy propagandát is. A TV2-t, hát ha valamelyik testrészemről akarnak tudósítani, vagy mi történt, mióta Szalai Vivien hírigazgatót kirúgták a TV2-től, hát ha most már kötelező, vagy lehetséges normális kérdést is feltenni. Mi Hazánk nevű gittegylet. És az utóbbi fél évben szinte soha nem jön riportát. Önt is alig látom. Futóbogit egyáltalán nem, kicsit meg is vagyok sértődve. Régen mindig jött. Fizetünk majd a jövőben? Szeretném megválaszolni. Szeretném, ha megtisztelni legalább azt a 3.300.000 embert, aki ránk szavazott, hogy megengedi, hogy 1,5 év után teljes mondatokba válaszoljak. Életében nem ült mondjuk traktoron, azt se tudja, hogy hol a tehén eleje meg a vége, de fölveszi a támogatásokat. Ezt a rendkívüli asszályhelyzetet, amit nyilván befolyásolni nem tudunk, még Hegedű Zsolt sem tud olyan esőtáncot lejteni, hogy ettől több eső essen. A levelek közel fele, nyugalom, most ugyanis, figyeljenek már, most ugyanis nem egy új alkotmányt írunk. Már nincs sok hátra. Tették az egész Európai Unióban. 2004, valami baj van a képviselőasszony, lehet, hogy rosszul van. 2004-ben, amikor csatlakoztunk az Európai Unióhoz, akkor hazánk éltanuló volt. Torockai elnök úrra, hagyd térjek át. Egy pillanat, miniszterelnök úr, legyen szíves egy pillanatot várni. Kérek mindenkit,
Miért kiabálnak? Kérek mindenkit, hogy őrizze meg a nyugalmát, és Azt hittük rosszul van, mert kiabál. kérem a személyeskedés mellőzését. Köszönöm. Köszönöm szépen, akkor folytatom. Egy ilyen pillanat volt, de az sem tartott sokáig. Nem mesélem el. Nem mesélem el. Nem mesélem el. Én komolyan mesélem. De reálisan ő azt mondta, hogy május 6-7-e lehet. 6-7-e lehet. És a saját Én gyerekeinek szívesen beszélek, hogyha ezt a megtámadtad. pitbullt elviszik. És a- Bede Zsolt Simonámban. Vége van, kicsi. Köszönjük szépen. Vége van, 2 kicsi. kiló krumpli. Rémhír TV. Ó, hát ez még sok. Eredetileg tervezett 2 órás időt kellett tűnből. Lassan telik az idő, ha nem a műhúsról van szó.